Ez az élőadás. Láttam nála a sör. Jöhet az élőadás, Patrik. Élőbe megy? Nem, csak simán. Majd délután kirakom. Ja. De vegyél föl mindenki. Ja, menjél mindenki. Kameráz föl. Szarvas talán gond, Zoli bácsi. Szarvas Patrik. Mehet. Most ti dolgozni jöttenek, vagy inni? Ma mindjárt nem nevettek. Össze kellett volna Spani Ferenc benneteket egy kár. Mindjárt lesz itt élőadás. Most lesz jó. Kiküldött volna órára tenni őket, nem? Spani Ferenc. Há, nem. Nem áll itt maradunk, mondom, Egyébként ne is illik. Jó, minden, nem? Ha egészség. Persze. Bejött nektek. Bejön az élet. Bejött nektek, bazd. Ugye, hogy nézi a kereket? Hát, hogy mikor esik? Az. Adjad neki. Júj. Ja. Hopp. Hoppá. Sigulival nem kell lopni. Jövök a zsikuliba vagy. Jó, ciga. Nehogy elszok Lenne egy Isten. Kikössön. Bele oda. Én áttombalázom a hátul elejére, mert ilyen rossz Nem mondom. Na itt egy százas szők van mindjárt. Most van. Sivítjuk az utat. Hát hülye, ez tök Jó, jó. akkor a sőt, lefogy a kezem. Vagy megisszuk, vagy nem. Jól megáll. Stabil rögzítési pontot levideózzuk. Hé, lassan, mert a fűrész csúszik le. Dehogy csúszik. Mondom. De. Verd el neki! Jó, most jó. Ezt YouTube-ra ki kell tenni. Oda. YouTube meg Facebook. Egyértelmű. Milliómosok leszünk, van ezünk. Az biztos. Ez mi voltunk aztán? Ennyi. Kell majd. A Facebook Amúgy jó minden? Persze. Láboddal tud le a sárvédőt. Ja, ez az. nem, vállamat nem, tényleg. Farag le a sarat a kerékből. Hát téged összeszorítási tudás. Ott beüt. Ennek biztonsági csak kéne annyira szorít. Na nem bár. Kapaszkodj. Bocs, Jani. Vesed? Ezt is vezélővel. Napok kellett volna csinálni videót, mielőtt elindult a traktor elején. Várjál, majd most érünk bele az élesbe. Tényleg? Itt lesz a nagy sárja. Majd addig vettük. Spanifer mindjárt elítélja. Ki van kopva egy kicsit a vonóorok? Már ki van kopva a Spanifer? Mi van? Aki elengedi. Mindjárt megyünk bele a nagy sárba. Jó. Előtte húzzuk, hogy is van itt. Fanni bírja. Jó, hávály. Miért nem ide ütetek előre? Fanni fel beleállt az Azt alumíniumba. hiszem. Jó. Hallod az ászlót, te adjam hátra a kezetekbe? Egyikben a sör, másikban a gény. Én azt is mondom. Jó, ez vágyja. Ez az, gyerekek. De jobban jön be, hallod? Lemez le fogsz rakni lebele. Ja, nézd meg az elejét, meg ott elengedte hegezni. A lemez. Ez nincs is idehelyezte. Jó, Hát egyre jobb van. biztatom. Kapaszkodj. Minek? Ennyi. Na most kezdődik. Padló 9. Most Most lesz a jó. Hallod, jó, hogy a traktor itt, meg itt. Még egy ilyen, aztán így epulla. Dehogy is. Na most teszem, megjelölök mindenkit. Akinek van. Lehet, na most van ott van egy.
kinézd a kezedből a telefon. Dehogy eltett, szorítom, mint az anyja picsája. Ezek azt hiszik, hogy vicces, de a fordítás. Na most a bankon. Volt egy kis Dombasztál, hogy... Hol megyek ki, Geci? Vagy... Mindjárt megnézem a szőrös. most is Mi van ezekkel? Pá, hogy vannak el? hallod? Ez VIP hely. Eljött nekik a Ez VIP. külön jegyszóra mindenkinek. A sarat kotorjátok le a kerékű. Hopp, hopp, hopp! Hátfejje. Jaj, de Mi van, Dani? most a Ó, bankon. VIP section. Kapaszkodj. Ez komoly lesz. most érünk bele a tutiba. Igen? Még akinek bejött az élet, mi? Érezzük a Dani. Itt az Eskanyarnál jó lesz? Még bírja a Panifer. Bírja, még maradjatok. Micsoda, leszopott. De nem! Jaj, nem ám megüt az ág. Vissza vele ütni. Kapaszkodj, kapaszkodj. Júj! Ilyen leányhangot hallottam volna hátrán. Sponifernek mindjárt vége áll. Hát is kis Geci. Jó! Délután kill lesz, ne félj! Azóta veszed? Persze. Az jó. Hát nézd. Jé! Na hát csak azt kéne, hogy guruljon. Ó, nagyon cool lenne. Aragó Balázs! Akinek van Facebookja, mindenkit megjelölök rajta. Ennyi. Tudod, hogy én, hogy március 15. Ennyi. Ennyi. Aha. Az lesz, megelőző. Március 15 ünnepelni. Új, Látod milyen jól nem Ilyen orsós ki. hopp. Kifele a zászlót föltesszük, azt fogjátok. Rendben. Kapaszkodj, és csak nem látod. Majd a picúr. Ennyi. Pécs úrnak a legjobb, az nem tud középről kiesni. Akkor nem kell biztonsági jön. Az nem baj. Tüzet kellett volna rakni, azt megsütöttétek volna reggelit, mire kiér. Ennyi. Panifer bírja? Hát még nagy nehezen. Teljesen bebírott. Mi van ott? Hallod? Még egy vállamat Azt veszi. mondtam. Hallod? Ott lesz a tuti. Rá. Álljunk meg a sár előtt, mert a fűrészek lógnak kifele vár. Jó az. Jó az. Marad. Azt mondtam, marad. Felállás, de nincs kedve. Hogy lesz akkor várjál, Eskanyarba faragó Foltindra van. Na most figyelj! Balázs kaphat. Várjál. Technikai szünet. Jó. Kapaszkodj! Tartottunk egy kis szünetet. Na most te. Ramasz! De addig így hajóját, az ennyi. Jó! Azt a kurva! Zsámó! Oda bassz! Oda bassz! Ott a tuti! Zsámó! Zsámó, gyújjál Oj! folyó! Ezt vette. Szarad. Mi van itt? Chicago? Ott a tuti! Póló bejönne, nem? Mi van? Két keréken. Zsámó! Hallod, Balázs! Balázs! Elfekszek, meg se találtam. Ennyi! Ez megvan. Hát mondjuk arra nem igazán. Nem? Még? Még jó, hogy nem agyagos. Az a jó. Menjünk még egy kör? Nem. Hazafele. Jó. Még nem férünk el. Kicsi, már bejön. Most az állom, nem 3 perc. Még mozogni kezdünk.
válaszolj valami jó hely. Most csatolod le, hopp. Már megjöttünk. Ellenőrizni a háttávban. Hírkülje.